Sziasztok! Most szeretnénk bemutatni nektek egy kis frontlencsés, egy 24 mm-es frontlencsés távcsövet. Ez egy VG 1.2.6-os nagyítású 24-es frontlencsés kis távcső. Elsősorban LR22-re vagy PCP légpuskákra lehet jó, kifejezetten jó használható kis távcső. Nézzük csak, mi van hozzá. Természetesen ebben a csomagban is megtalálható a használati utasítás, ami itt egy kicsit gyűrött, és a törlőkendő. Alapvetően ez egy félmildutos osztású céltávcső, ideális LR22-es kis kaliberű puskához, illetve PCP légpuskákhoz, hobbi vagy akár sportlövészetre. A csomagban van hozzá egy árnyékoló, ami külön van csomagolva, be van tekerve egy papírba. Ezt szépen felaplikáljuk a távcső elejére. A szél visz mindent. A távcső tetején található egy vízmérték. Illetve az oldalán egy dőlésszögjelző. Ez nagyobb távolságok esetén segít a pontosabb balisztikában. A nagyítás, mint már mondtam, 1,2-től 6-ig változtatható. A kliktornyokat fém védőkupak alatt találjuk. A tornyok állíthatósága 1 klik, 1/4 mildot. Az első flip kupak csavarosan csatlakozik a frontlencse tubusához, és erre lehet föltekerni az árnyékoló toldatot. A klik kupakban beépített mélysejtrács árnyékoló található. Hát ez egy nagyon jól használható kis egyszerű céltávcső, kis kaliberű vadászfegyverre vagy légpuskára, PCP légpuskára, vagy akár kisrugású rugós légpuskára. A távolban az a villanykörte úgy 63 méterre van, ezt onnan tudom, hogy lemértem. A legkisebb nagyításon alig látszik, de a nagyobb nagyításon már igen. A ház tetején a villámhárító távolsága kb. 78 méter, a csavarját innen is eltalálnám. A tetődísz körülbelül 250-300 méterre van, talán több, még nem mértem le. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, és ne felejtsetek el feliratkozni a csatornámra. És ha tetszik a távcső, a weboldalon meg is tudjátok vásárolni. Sziasztok!